Sziasztok! Ez itt a www.miran.hu egyik újabb videója, ahol új trükköt fogunk bemutatni. Múltkor a körfújás technikáját mutattuk be. Most az úgynevezett kalos trükkot fogjuk bemutatni, ami annyit jelent, hogy a szánkon kifújjuk a füstöt és felszívjuk az orrunkon. Bemutatom. Ez a videó nem tudom mennyire látszik, de hogyha a kamerás meg idejön, akkor majd meglátják a közelebbről is. Na, kezdjük ott, hogy felszívjuk a füstöt, és szépen lassan, ahogy összecsukjuk a szánkot, ugye kijön a füst szánkon keresztül, mert tehát összenyomjuk a szánkat, és jön ki a füst. És nem kell fújni meg semmi, csak szépen lassan az orrunkon keresztül felszívjuk a füstöt. És csak összecsukjuk a szánkat, közben ömlik ki a füst, és felszívjuk az orrunkon. Ezt is nem csak egyszer, nem kétszer, nem háromszor, sokszor kell próbálni, mire menni fog. Ahogy elmondtam, nem kell kifújni, csak csukjuk össze a szánkat, és szívjuk fel szépen lassan az orrunkon keresztül a füstöt. Ez a trükk, hát személytől függően, hogy mennyi idő még megtanuljátok. Nekem 2-3 hét volt, mire megtanultam tökéletesen, azóta csak jobban megy. További trükköket később idővel feltöltünk, addig is gyakoroljatok, a karikákat fújjátok rendesen, és tanuljátok a kalos trukkot. Sziasztok! Ne szívd! Rajt kamerás nem tudja járni. Sziasztok! De nem áll! Légy nem most már komolyan. Sziasztok! De nem áll! Jó! Na.